A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szeretettel köszöntöm Önöket, az Együtt magazint látják. Mai műsorunkban ellátogatunk a Székely bárra, aztán beszélgetünk a magyar könyvek fontosságáról, végül pedig megnézzük, hogy milyen az, amikor a kosarasokat magasba emelik a tűzoltók. Tartsanak velünk! A székely kultúra kapta a főszerepet az idei Székely bálon, amelyet idén immár 7. alkalommal szerveztek meg. A jótékonysági bál bevételéből ezúton 2 közösséget támogatnak. Immár 7. alkalommal rendezték meg a Székely bált Székesfehérváron, április 13-án szombaton, amelynek ezúttal is a Mercure Hotel magyar király adott otthont. Juhász László, a Székely bál alapítója elmondta, a bál azért jött létre, hogy a határon túli magyarságra felhívják a figyelmet, és Csonka Magyarország és Nagy Magyarország között a kapcsolat élő legyen. A legfontosabb jelentősége, hogy a határon túli magyarságra felhívjuk a figyelmet, és Csonka Magyarország és Nagy Magyarország között a kapcsolat élő legyen, és az idei 7. Székesfehérvár székelybál tekintetében is azt gondolom, hogy erre nagyon-nagyon jól fel fogjuk hívni a figyelmet, hiszen egy határon túli máréfalvai erdélyi székelyföldi települést fogunk támogatni, illetve az első írott magyar sajtót Kárpáten, mely 1920-ban alakult a Kárpátai Igaz Szó, a Kiszó újságot, és az ő magyar szó megadásai volt közdelmével fogunk segítséget nyújtani. Egy nagyon színvonalas és egy nagyon jó műsor mellett. Máréfalvára érkezett a néptánccsoport, hiszen őket is fogjuk segíteni. Berec István a műsorvezetőnk, illetve a Kormorán énekese Vadkerti Imre is érkezik, és a zenét a Fejér megyében annyira ismert és népszerű viking zenekar fogja biztosítani, úgyhogy a kikapcsolódás, szórakozás garantált lesz. Székesfehérvár alpolgármestere is a bál vendége volt. Elmondta, az esemény arra is lehetőséget teremtett, hogy a fehérvári vendégek határon túli honfitársaikkal találkozhassanak és beszélgethessenek. Jótékonysági bál, még a Székely bál a neve, Székely földről is érkeztek vendégek ide a bálba, többek között Erdélyből, Marosvásárhelyről is pedagógusok, azt mondták, találkoztam velük, és tulajdonképpen idén kárpátaljai Máréfalvi magyar közösség támogatására lesz majd felajánlva a begyűjtött támogató összeg. Deák Lajosné önkormányzati képviselő úgy fogalmazott, hogy a bálnak hatalmas jelentősége van, hiszen az összmagyarságért lett életre hívva. Ennek a bálnak elég hatalmas jelentősége van, hiszen az összmagyarságért lett életre hívva, az ő segítségeit támogatásáért. 7. alkalommal van megrendezésve a Székely bál, a Kárpát-medence magyarságra. Most kiemelten olyan területre támogatja a bál, hogy a Kárpátalja magyarságát, ahol nagyon fontos. Thank you.
Én úgy érzem, hogy a történelmi mi voltunkból is Székesfehérvárnak kötelessége kiállni a határon túli magyarságért, támogatni őket, és ez a bár egy nemes célt szolgál. Aki itt van, az úgy is gondolkodik, ahová a Jóisten munkát ad, oda áldása is elkísér bennünket. A hetedik jótékonysági székely bálon fellépett a Máréfalvi Rozetta együttes tánccal és népdalcsokorral, a Kormorán együttesből Vadkert Imre, a talpalávalót pedig a Viking zenekar biztosította a vendégek számára. A stúdióban köszönthetem Dvarécki Bálintot, a Magyar Könyv és Magyar Termék társalapítóját, aki már korábban egyszer egy másik témában járt nálunk, úgyhogy esetleg ismerős lehet a nézőknek, és most nagyon örülök, hogy beszélhetünk erről a fontos ügyről, mert ez egy nagyon jó célú mozgalom. Örülök, hogy itt vagy. Én is örülök, köszöntöm a nézőket. Most megint csak ti kerestetek meg minket, és pont azért, hogy egy kicsit ugye itt Székesfehérváron is, és a környezetünkben is, környékünkön is eljusson a híre ennek a mozgalomnak. Mi ez a mozgalom egészen pontosan, és miért jött létre, mi volt a legfontosabb célja, mi a küldetése? Még 2023-ban, igen, egy éve alapítottuk meg ezt a mozgalmat. És a mozgalmat abból a megfontolásból hoztuk létre, és akkor utána majd kitérek, hogy mi is pontosan. Felfedeztük azt, hogy magyar szerzőnek lenni manapság, tehát könyvszerzőnek lenni manapság nem egyszer. Nagyon nehezen tud egy kezdő szerző érvényesülni a mai világban, egyáltalán az írásait kiadni, megismertetni az emberekkel, illetve azt is láttuk, hogy ma Magyarországon többnyire az emberek külföldi szerzőket olvasnak, és azért, mert azt gondolják, hogy az jobb, holott ez egyáltalán nem igaz. Ezért is van sokszor az, hogy a magyar szerzők többnyire választanak egy külföldi álnevet, és azon publikálnak, azért, mert azt gondolják, hogy akkor sokkal könnyebben eljut a magyar olvasókhoz is. És láttuk ezt a problémát, ugye ez hozzá tartozik ahhoz, hogy korábban én már foglalkoztam, illetve hát most is foglalkozok kortárs magyar irodalommal vagy szerzőkkel. És láttuk ezt a gondot, és az egyik szerzővel, aki a kiadómnak a, hát mondjuk azt a szerzője, és adjuk ki a könyveit, vele a Sky ST-vel jöttünk rá, hogy sokkal jobban kellene a magyar kortárs magyar szerzőket promotálni, segíteni nekik azon, hogy el tudjanak indulni abban a világban, hogy szerzővé tudjanak válni, tudják olvasni a köteteiket, és ezért gondoltuk, hogy hozzunk létre egy mozgalmat, egy olyan mozgalmat, aminek a célja az, hogy akkor, ahogy említettem, a magyar kortárs magyar szerzők támogatása, megismertetése, elismertetése hazánkban és esetlegesen külföldön is, tehát ott is ismerjék és lássák a magyar szerzőket. Ez volt az egyik fő cél, amiért létrehoztuk a mozgalmat. A másik fő cél pedig a gyerekek. Ugye tapasztaljuk azt, hogy a gyerekek mostanában egyre kevesebbet olvasnak, írni az meg pláne, tehát egyáltalán az olvasnak az is már egy problémát jelent, és próbáljuk a gyerekeket ösztönözni arra, egészen már ugye az első alkalommal ilyen 8-10 éves kortól, hogy olvassanak, írjanak történeteket, meséket, bármit az égvilágon, csak írjanak és olvassanak. Tehát a gyerekeknek a visszavezetése az olvasás világába, és ami még plusz témaként felmerült, hogy ugye az én hitvallásom, vagy hát küldetésem, hogy a látássérülteken is próbáljak valamilyen szinten segíteni, és ugye a látássérült szerzőknek is a felkarolása, mert ők meg pláne háttérbe szorulnak. Uh-huh. Ugye nagyon sok rétű ez az egész mozgalom, amiért megcsináltuk, de ezek a fő, tehát a kortárs magyar szerzők támogatása. Uh-huh. Vannak nagy követeitek is, ugye? Igen. Tehát ugye ezt úgy indítottuk el, hogy Sky-jal elindítottuk ezt a mozgalmat,
És hát ketten kevesek vagyunk hozzá, meg beszélhetünk, de el kell, hogy jusson az emberekhez. És ezért kerestünk meg olyan személyeket, akik nagykövetei ezeknek a mozgalomnak, tehát ennek a mozgalomnak, és ilyen ugye szerintem nem kell senkinek se bemutatni, mint az egyik nagykövetünket, a Nemere Istvánt, uh-huh. aki tényleg önmagában is már közel 800 könyvvel van a magyar olvasók között, vagy írók között. Tehát ő nagykövetünk, de van olyan nagykövetünk, aki festőművész, a Kakucsi Csernák Zoltán, vagy vannak más területen tevékenykedő nagykövetek, bloggereink, akik nagyköveti státuszban vannak, és próbálják a magyar könyveket elérhetővé tenni az olvasók körében. Uh-huh. Egészen pontosan mit jelent ez így a gyakorlatban? Meg egy picit mesélj kérlek arról, hogy így az egy év alatt hogy sikerült ezt felépíteni, és majd aztán beszámolsz arról, hogy milyen eredménye van most egy év után. Hogy sikerült felépíteni, onnan kezdeném inkább, hogy megvolt az ötlet, megvolt a célunk, és elkezdtük, ugye először egy pár nagykövettel elkezdtünk dolgozni, általában olyanokkal, akiket mi is ismertünk, és meg tudtunk mondjuk azt, hogy fűzni, hogy jöjjenek és az ügyünket támogassák, de többnyire akit megkerestünk, nem kellett nagyon megfűzni, mert rögtön az ügyünk mellé állt. Ugye ez volt az első lépés. Második lépésként elindítottuk a online megjelenésünket, ez webes tartalmat, közösségi platformokat, ugye Facebook, Insta, TikTok, ez mind a hármat érinti. Tehát mind a három platformon elindultunk, és megpróbáltunk, mert ugye ketten, meg a nagykövetekkel is nagyon kevesen vagyunk, támogató szerzőket és támogató magánszemélyeket magunk mellé állítani. A támogató szerző az azt jelenti, hogy bárki, aki könyvet írt, könyvet ír, egyáltalán ír, csatlakozhat hozzánk, mint szerző. Teljesen mindegy, hogy milyen kiadónál, hogy van magánkiadásban, más kiadónál, ez nem lényeges. Az a lényeg, hogy magyar legyen, és magyarul írjon, és ők csatlakozhatnak hozzánk. Ez azért fontos, mert az a szerző, aki csatlakozik, ő a saját online megjelenési helyeiken is tudja a mozgalmat, az egész célt népszerűsíteni. Tehát lényegesen több helyre tudjuk eljuttatni. Tehát lényegében ez egy közösségépítés is, és egy közösségi elven működő mozgalom is. Minél többen vagyunk, annál több helyre tudunk eljutni. Ezen túl a támogató magánszemélyek, vagy pártoló tagoknak szoktuk hívni őket. Ők pedig csak annyi, hogy szeretnek olvasni, szeretnék, tehát ők is egyetértenek a céljainkkal, és tőlük csak mindig annyit kérünk, hogy osszák meg a híreinket szintén a közösségi oldalaikon, tehát hogy még szélesebb körben tudjunk eljutni az olvasókhoz és az emberekhez. Ugye ők, akik nagyon, nagyon fontosak és nagyon kellettek a működéshez, de ezen túl bloggereket kerestünk meg, hogy ha egy szerző csatlakozik az MKMT mozgalomhoz, akkor utána van lehetősége MKMT logóval jelzett könyvet kiadni. Ez azt jelenti, hogy nem nálunk, hanem a saját szerző, vagy a saját kiadójánál, vagy magánkiadásban, tehát ahol ő eddig kiadott. És itt mi csak annyit kérünk, hogy a könyvborítóra egy MKMT logót helyezzen el, illetve a könyvbe egy nagyobb MKMT logót, tehát látszódjon, hogy ez az MKMT támogatásával, vagy az MKMT támogatásáért is van mondjuk ez a könyv. És nekik extra megjelenéseket próbálunk biztosítani mindenféle az előző módon már említett közösségi média felületeken, illetve saját weboldalon. Valamint vannak bloggerek, akik önkéntesen tevékenykednek a mozgalomban, és a bloggerek ugye olvassák a könyveket, véleményt írnak róla a saját csatornáikon, közé teszik a véleményeket, megosztják, tehát próbálják ugyanúgy a népszerűsítést, a szerző népszerűsítését megvalósítani. Uh-huh. És ezen túl a harmadik lépcsőfok, hogy természetesen támogatókat próbálunk keresni, mert ez mind szép és jó, hogy létezik ez a mozgalom, de hát mindent valamiből működtetnünk kell. Most többnyire, amikor elindultunk, akkor az én kiadóm, meg az én cégem
támogatta az egész mozgalomnak a működését, de most már vannak azért magánszemélyes támogatók is, van egy-kettő kisebb cég, aki támogatja, tehát próbálunk ugye támogatókat mindig keresni, mert egyre több szükséges sajnos ahhoz, hogy minél több helyre tudjuk eljuttatni. Uh-huh. És olvastam, hogy akkor most már szép számú azoknak a köre, akik beletartoznak ebben a mozgalomban, ugye 121 fölé emelkedett, gondolom nem tudom mikor a hír, de akkor lehet, hogy már talán ennél is többen vannak. Igen. Tehát ez a támogatott írók, hát pontos adatot, de szerintem 130 fölött van most a támogatott íróknak a száma. Akkor a pártoló tagok száma, de ezen túl ugye a mozgalom, amikor elindultunk még májusban csak az ötlet fogant meg bennünk, májusban indultunk el, akkor ugye rögtön egy pályázattal indultunk el, tehát ugye a pályázatot is, a pályázat résztvevőit is ide sorolhatjuk, ők is ugye már úgymond MKMT-hez valamilyen szinten kötődnek. És az első pályázatunkkor 70 érvényes pályázat érkezett be rögtön, ami egy induló mozgalomtól, szervezettől, aki még nagyon, nagyon nincs sehol, az nagyon szép eredmény, én úgy gondolom. És nagyon fontos volt, hogy már rögtön az első pályázatunkkor több kategóriába 8-tól 10 éves korig, 10-től 14-18, meg 18 pluszos kategóriába lehetett jelentkezni, tehát a gyerekeket is aktívan bevontuk a pályázati lehetőségbe. És elindítottuk, tehát ugye ez a pályázat lezárult tavaly, és utána elindult a 2024 első pályázata, szintén egy hasonló létszámú pályázónak a műve érkezett be. Viszont itt ebben a pályázatban már adtunk egy olyan témát, ami egy kicsit a környezetvédelemhez, illetve a hulladékgazdálkodáshoz, vagy hulladékkezeléshez is kapcsolódik. Tehát a gyerekeket próbáltuk valami olyanra is ösztönözni, hogy gondolkozzanak el ezeken a dolgokon is. Itt egy kicsit a korosztályi besorolásokat megváltoztattuk az előző pályázatból adódóan, 10 volt a legkisebb korosztály, onnan indultunk. De itt volt egy sablon történet, azt kellett folytatni, vagy arról kellett egy kicsit beszélni, és verset is lehetett, vagy mesék is lehetett beküldeni. Ennek még az eredmény hirdetése nem történt meg, június 1-én lesz a Gyáli Arany János Könyvtár és Közösségi Házban, ami viszont nagyon jó, hogy idéntől, tavaly még nem, de idén már nagyobb a hely, ahol meg tudjuk tartani, és külsősök is ugyanúgy tudnak majd a díjkiosztóra jelentkezni. Ezt már ugye az MKMT weboldalán talán ma vagy holnap, vagy most a napokban fog felkerülni a hír és a regisztrációs lehetőség. Tehát oda is mindenkit szeretettel várunk. Tehát elég széles körben vannak már, akik ugye az MKMT mellé álltak és támogatják. Uh-huh. Egyébként ennek a pályázatnak mi a díjazása? Díjazás az nagyon érdekes, támogatásból vannak a díjazások, nyeremény, illetve ilyen ajándéktárgyak keretében. Nagyon sok nemzeti parkat kerestünk meg, és nagyon sok nemzeti park örömmel mondta azt, hogy természetesen adnak díjakat a helyezetteknek, hiszen ez a téma szorosan kapcsolódik hozzájuk. Még nem mondom el, hogy micsodák, van nagyon sok könyv és egyéb dolog, de ez majd június 1-én ki fog derülni, illetve vannak céges támogatók, akik szintén segítenek a ajándéktárgyakban. Abban szerintem jól állunk amúgy díjazás tekintetében, még a lebonyolításhoz kell egy-két támogatót összegyűjtenünk, de az is folyamatban van. Hát én köszönöm szépen, hogy itt voltál és meséltél a mozgalomról. Én további sok sikert kívánok nektek, és hát a székesfehérvári és a megyei írókat is buzdítanám arra, hogy nézzenek utána a mozgalomnak, mert nagyon fontos tényleg az a cél és a küldetés, amit itt csináltok, úgyhogy további sikereket kívánok. Nagyon köszönöm a lehetőséget.
Az Arkonik Albafehérvár csapata a tűzoltóságra látogatott. A családias hangulatú rendezvényen a játékosok kipróbálhatták a járműveket és az eszközöket, és letesztelhették tudásukat is. Olyan hangerővel vették körbe a fehérvári tűzoltók szirénázó autóikkal a kosárlabda csapatot, hogy a sportolók talán egy kicsit meg is illetődtek. Mint a Sallai László kirendeltségvezető mondja, aggodalomra semmi ok, nem történt valós riasztás, az egyenruhások az Albafehérvár tiszteletére vonultak fel, és az ajándék tűzoltó sisak is ezt a tiszteletet mutatja. Szeretjük a csapatot, és hogy az emlékezetes legyen ez a mai nap, készültünk egy kis ajándékkal. De természetesen városunk csapatának kosarasai is készültek kisebb meglepetéssel, a dedikált mezt Vojvoda Dávid adta át a tűzoltóknak. A csapatkapitány szerint a tűzoltók áldozatos munkájáért mindannyian hálásak lehetünk, és az, hogy betekintést nyerhettek a tűzoltók mindennapjaiba, az egész csapat számára élményt jelentett. Nyilván, mint mi is, szerintem az egész ország, vagy az egész emberiség elismeri a tűzoltóknak a munkáját. Tényleg egy iszonyú veszélyes szakma, rengeteg életet mentenek meg, úgyhogy tényleg, hogy elmondták, hogy ők büszkék rá, valószínű mi még büszkék vagyunk rájuk, amit nap mint nap véghez visztek. Úgyhogy tényleg nagy örömmel jöttünk el. Ugye itt vagyunk majdnem egy órát, több mindent ki fogunk próbálni. Úgyhogy tényleg edzés után ez egy nagyszerű élmény számunkra. Sokak már azt is tátott szájjal nézik, amikor ti magasba ugratok, de most azért te még magasabbra mentél. Milyen érzés volt ott fönn? Igen, 25 méterig vittek fel minket. Elmondták, hogy a maximum az 42 méter, csak nyilván már fel annyira fújt a szél, hogy tovább nem lehetett menni. Úgyhogy pont kérdeztem is, aki felvitt minket, urat, hogy mennyire férnek ők fent ilyen magas, vagy hozzászoktak az ilyen magasságokhoz, de azért ők is mondták, hogy azért ez nem mindennapi magasság. Úgyhogy tényleg le a kalappal a munkájuk előtt, úgyhogy tényleg nagyon büszkék vagyunk rájuk, és hatalmas megtiszteltetés, hogy itt lehetünk. És akkor hogy érzed, nem tévesztettél pályát? Nem, én aztán maradok a kosárlabdára. A fehérvári tűzoltók egyik kedvenc csapata az Albafehérvár, és a katasztrófa védelem munkatársai hálásak azért, hogy a rájátszás előtt elfogadták a meghívásukat. Ez a kosarasok a kosárban valahogy így összejött, hogy nézzük meg, hogy milyen az, amikor mondjuk a kosarasok egy kicsit áthidalva még nagyobb magasságokat a saját magasságukon kívül a tűzoltókkal közösen egy ilyen kis közös laza hangulatú családi találkozón tudnak részt venni. Talán igyekszünk kibillenteni őket majd itt a komfortzónájukból, úgyhogy megismerjék a tűzoltói munkát, egy picit belelássanak a tűzoltók hétköznapjaiba, mint ahogy már most bele is láttak, mert éles riasztás is volt, és hát tényleg azt mondom, nagyon sok rajongója van a Albakosár csapatnak, és egy kicsit talán így meg is köszönjük nekik a játékokat, azt, hogy ilyen nagy közös szívvel játszanak értünk is sokszor. Megmutatjuk itt mögöttem a kosaras létránkat, hát itt akár 30 méterre is fel tudjuk emelni a játékosokat, illetve csináltunk egy füstfolyósót, ahol egy nehezített látási körülmények között kis tájékozódási játékot lehet látni. A épület túloldalán pedig van egy úgynevezett Commodore tűzoltó gépjárművünk, és azzal is visszük egy kört a fiúkat, illetve még egy roncsvágási bemutatót tartunk, ahol megláthatják, megtapasztalják, hogy tudjuk a gépjármű karosszériákat megbontani, feszíteni, vágni. De a tűzoltóknak a szurkolás mellett a csarnokban egyéb feladataik is vannak. Szerencsére a mérkőzéseken nem a szurkolóknak köszönhetően nem nagyon akadt élesben dolgunk, ugyanakkor a kosármeccseken és minden ilyen sportrendezvényen különböző biztonságtechnikai előírások vannak, és a tűzmegelőzési kollégákkal a biztonságtechnikai bejárások keretében győződünk meg arról, hogy a mérkőzések lebonyolítása biztonságos körülmények között lehetséges, és talán ennek is köszönhető, hogy így éles helyzeten mostanában nem került sor. Az Albafehérvár edzője láthatóan nem csak a kosárlabdával, hanem a tömlővel is jól bánik. A jó hangulatú délután folyamán a játékosok például roncsvágó bemutatón is részt vehettek.
Ez volt már az Együtt magazin, köszönjük a figyelmüket, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.